Én meg azt mondom, hogy én vagyok a Mikulás, azt is elhiszem. Egyébként meg én egy szót nem szólnék hozzá, meg én nem szaroznék vele. De most állítottál nem, nem erről beszélek, a feljelentésről beszélek. Igen, én nem geciznék vele, ha nem jelentettek voltának semmi, nem lennének most a passzát. Mert miért passza, miért Pisti kézelte engem, 38 és ebben Pistikét, az kisgyerekek. István vagy, nem az Istvánnak a Pistike, a becézése. Ebből azt következik, hogy te Pistike vagy. Figyelj, egy 60 éves embernek annak azt mondják, hogy Pista. Egy középkorúnak azt mondják István, egy kisgyereknek, egy 8-9-es gyereknek azt mondják, hogy Pistike. Miért, nem egy 8 éves gyereknek a szintjén vagy? Egyébként azért lehetne mondani, hogy Pistike. Hát szerintem te vagy. Te vagy nyugodt. Te Kristófocska vagy. Jó, nyugodtan nevezzél engem Kristófocska. Nyugodtan. Mert te körülbelül úgy nézel ki, igen? mint egy hülye gyerek. Ja, nyugodtan Kristófockázzál, mert én nem haragszom meg erre. Mert én nem vagyok a kisgyerek de szintjén. De az anyámat te meg ne polackálsz. Mert ez már nem játék, érted? Én az anyádat nyugodtan kitehetném Poloskára, bármilyen bogára kitettem, nem. Én nem vagyok kigeci. Te pofáztál, hogy Poloska anyám meg hozza az izéket, a lejátszavatással izéket, és soha életemben nem ettem lejátszavatást, semmit sem. Te a legdrágább kajákat eszem. Ja, a 10 forintos Párizsit meg ez. Milyen 10 forintos Párizs? Miről beszélsz te? Miről beszélsz te? Sonkák, legkomolyabb kaják, minden van. Nagyon jó. Hát az attól lettél így felpuffadva ezek szerint. Én nem vagyok felpuffadva, én rajtam van izom. Rajtad nincs semmi, te nem is mondok semmit. Miért te kinek hiszed magad? Te vagy valaki? Vagy most mi? Kemény vagy mi vagy? Minek hiszed magad? Meg képeket küldözgetsz nekem, hogy összefújtad a falat? Hát de nézd már meg, hogy ott a izénél van spré, menj már fel az avasi kilátóba, hogy ott de van akkor spré. Is, nincsen spré. Miért állsz oda, és miért küldözgetsz ilyen képeket? Miért ne állhatnék oda, miért nem csinálhatnék képet egy fal mellett? Ahova az van írva, ahol az én elmat szidod, csúfolod, igen. Meg engem. És azt én írtam oda szerinted, mert egyébként oda bárki írom, most én odaállok. De azt mondod, hogy az nincs ott, azt mondod, hogy az nincs ott, hanem azt rászerkesztetted. Mögé, az már azt jelenti, hogy én voltam. De arra nem az van írva. Itt tök mindegy, hogy mi van ráírva, akkor se bizonyíték az, hogy most ott áll valaki. Dehogy nem bizonyíték. Akkor minek álltál oda? Ahol az én nevem van miért ne állhatnék oda? Miért ne csinálhatnék ott? De most mondod, hogy nincs kiírva, tehát rászerkesztettétek. De ha rászerkesztették, akkor is kötekedtél. Azt akkor... Ez nem rongálásra, nem minősül rongálásra. De akkor is engem provokáltál, hergeltél, zaklattál ezzel. Miért idegesítesz engem? Miért köcsögösködtettél velem? Mert milyen albumokat csinálsz róla? Jelentesz fel engem? Minek csinálsz ebből rendőrségi ügyet? Látod, a bírónak is kurvára elege volt abból, hogy... Nem volt elege, azt mondta a végén, hogy ezt nem lehet hagyni. Igen. Úgyhogy azt mondta, hogy ebből folytatódik, tehát hogyha akkor lezárta volna, ha nem lenne ebből ügy. Aha. Jól van. De most amúgy te provokálni akarsz engem, vagy verekedni akarsz? Te állítottál meg engem itt a bíróság. Nem úgy mondom, hanem egyébként ezekkel a dolgokkal. Ott megálltál a bíróság épületben. Hogy ne legyen videó. Ott megálltál a bíróság. Rögzítem, én csak ezt mondtam, nem? Ha rögzítsél nyugodtan, én nem vagyok ellene. Ha csinálsz valamit, akkor azt rögzít. Várjál, ez nem biztos, hogy jó lesz, de működik. Uram, ezért köszönöm. Sziasztok. Én csak közöltem vele. Most nem csinálok semmit, ezt is nyugodtan felvehetett videót. Hogyha ki is rakhatod egyébként, én nem vagyok paranoiás. Csinálsz videót, vagy bármit a törökkel. A törökkel, ha bármit csinálsz, az is megy be, és minden húzásod megy be. Aha. Bizonyítékként. Nyugodtan. És engem te ne rakjál Polos izére, hernyóra szerkeszted a fejemet, meg kivágod a videóból? Az egy óriás lárva volt, nem hernyó. Kivágod a videóból azt a részletet? Miért? Hát nem jogvédett videó. Akármit lehet csinálni, te hoztad nyilvánosságra. De akkor is miért vágod ki a részletet, és miért teszed fel? Lehet valódi a videót. Dolgozol, miért nem mész a dolgodra, miért nem viszed le a szemetet, miért nem csinálod a dolgodat? Honnan tudod te ezt ilyen jól, hogy én nem csinálok semmit? Mert akkor nem lenne rá időd. Nem lenne rá időd, ahogy a bíró is mondta, nincs erre idő. Erre van időd, amikor elmondtad, hogy fél óráig kell vágni, meg órákig, meg alá kell beszélni, narrátor, meg azt vágod. Hát nem te töltötted velem az egész internetet? Hát te nézed az én csatornámat is, a rendeszatot, nem csak a te izókasságaidat vágom meg. Engem nekem nem érnek minket. De akkor mi a fasznak tetted ki? Akkor nem lennél feljelentve, neked nem kellett volna nekem semmit mondanod. Hát akkor mi a fasznak kezdtél engem fenyegetni? Mi a fasznak szálltál rám, amikor egy izét tettem röhögőfejes reakciót? Mert én mindegyiket keresem, Aha, hát akkor kinek nincs ideje, hogyha te mindegyikit keresel? Akkor kinek nincs ideje? Nekem van idő. Nekem nagyon sok időm van. Én nem csicska vagyok, hogy
dolgozzak, mint te, azt akkor csak úgy tudjak megélni, de mindegy, nem erről van szó. Arról van szó, hogy még egyszer semmilyen videót ne tegyél ki, kérjél tőlem bocsánatot, és anyámtól is, és akkor én akkor megcsinálhatom azt, anyától miért kérjek bocsánatot, aki a telefonomat, a saját tulajdonomat akarta kivenni a kezemből ott az épület előtt még szeptemberben. Ezt pont te vetted fel a te telefonoddal egyébként. Ott provokáltál. Ki provokált? Te is ott mondtad azt, hogy beszélgettünk ott a bíróság előtt. Most is te akartál beszélgetni, akkor is te akartál beszélgetni. Én azt azért vettem föl videóra, mert megfenyegettél engem, hogy majd... De nem érted, hogy ha megfenyegetnél, De figyelj már, ha én megfenyegettél. És akkor mi van? Akkor mi van? De akkor mi van? De akkor mi van? Mi lenne? De mi van akkor? Bűncselekmény. Dehogy bűncselekmény. Nem bűncselekmény az, hogy valakit megfenyegetsz. És az, hogy te provokálsz engem, mert én csak akkor tudlak téged megfenyegetni, ha valamit csinálsz, valamit mondasz nekem, amire én ideges tudok lenni. Te neked miért kellett? Kirakosgatni engem. Miért kéne neked idegesnek lenned azért, mert valaki röhögős fotót tesz a téged fikázó oldal alá? De én azt mondtam neked, te így nyomozó hatóság? Én azt mondtam neked, vagy Pityuka, a rendőr bácsi? Nem vagyok Pityuka, még egyszer mondom, vigyázz a szádra. Mert mit csinál? Akarod tudni, hogy mit csinál? Megmutassa? Na? Ide figyelj, én nem azt mondtam neked, hogy bántani foglak, akkor az elején. Én azt mondtam, hogy amikor a buszon utaztál, és akkor kitetted azt a videót. Én azt mondtam, amikor utaztam a buszon, amikor ültél a buszon, és akkor én arra beszéltem rá. Na mindegy. És arra én rábeszéltem, hogy te vagy az, mert azt az egy videót láttam, a képet kint volt, és azt mondtam, hogy ha találkozok veled, megkérdezem, hogy mit csinálsz, én nem fenyegetlek azt. De fenyegetni, miért letőtöm a fejedet, az nem fenyegetés, az a legelején volt, akkor írtál rá, nem volt később, hagyj mondjam már a legelején. Akkor én azt mondtam, hogy eltudom a kezed, amikor a legelején. Nem, az ott van a hangfelvétel, ott vannak a screenshotok, ott kérdeztem. De rólad is ott van, apámmal lufiztuk, apámat te miért de azt tudod mikor volt, az már sokkal később akkor volt abban az Instagramon, nem az Instagramon. Akkor hol volt szerint? Messengeren volt, és az Instagramon volt az apáddal való dolog. Te provokáltál, hogy te hozol hamburgert, meg geciségeket, provokáltál engem össze-vissza. Azt mondtad, hogy az egyik videódban, hogy te apáddal valamit csináltál YouTube-ban. És akkor én erre kérdeztem, hogy mit csináltatok YouTube-ban? Mert kíváncsi voltam rá, azt amikor te de elkezdtem mondani, hogy lufiztunk meg ilyenek. Mi az, hogy lufiztunk? Miért akármit lehet az, hogy lufiztatok, annyit lehet, hogy felfújtott lufit, azt feltáltott vele. Mindenki tudja, hogy miről van szó, úgyhogy hagyjad magadat, mert a buzik szokták mondani, hogy lufiztatni, ne szórakozzál itt, ne beszél ki a dolgokat. És mondom neked még egyszer, olyan, hogy idegességében valaki neked valamit mond, az nem bűncselekmény. Akkor, hogyha megcsaplak, vagy akkor, hogyha... Az mindegy, hogy ideges vagy. Nem mindegy, a fenyegetéseknek a nagy részét idegesen teszik meg, az bűncselekmény. Nem bűncselekmény. Az semmilyen bűncselekmény, hogy idegességen valamit mondok neked, az nem bűncselekmény. De, az annak számít. Nem bűncselekmény. És akkor amit te csinálsz, az minek számít? Micsoda? Az egész dolog, amit te művelt idáig el. Hát azt majd eldöntik a bíróságon, majd meghozzák az ítéletet, azt akkor majd, hogy a bűnökkel találnak, akkor provokálsz, szarozol velem, te jöttél le az én lakcímemre. Köcsögösködsz velem, terjesztesz engem. Milyen jogom veznek. Te mondtad Norbestúval nem, hogy van-e benne annyi vér, hogy lemere menni, meg ilyenek. Hát ezt nem én mondtam, azt Norbestú mondta. Miután te azt mondtad, hogy lejössz az én lakcímemre. Te meg azt mondtad, mit mondtam? Jó, de te meg azt mondtad, nézed az erkélyen, lejössz, meg így, meg úgy. Nem azt mondtad, hogy lejössz a lakcímemre azért. Mert nem emlékszel, te tetted fel egy az egy dolog, mert provokáltál, miért pofáztál te róla? Miért pofáztál te? Mert mi az, hogy Pisti? Mert hát te nem Szisti vagy a Youtube-on, miért mindenki megnézhet téged, miért nem lehet rólad beszélni, hogyha te a Youtube-on... Nem lehet rólam olyanokat beszélni, hogy így köcsög, úgy dagat, így meg úgy amúgy, meg így amúgy. Ilyen nincsen. Van ilyen, hogy hírnév. És hogyha már valaki híres, akkor arról mondhatnak akármit, azt el kell tűrni. Én nem vagyok híres. Dehogy nem. Híres, azt tudod, aki benne van az újságban, aki benne van a tévében. Már mindjárt te is várjál. Mert miért? Így folytatod, akkor biztos, hogy na, én még nem vagyok benne, tehát nem vagyok híres. YouTube-ra akárki felteti magát, hányan nézték te is híres vagy, hát te is feltetted magad a YouTube-ra. Én nem is közszereplő vagy, nem? Sértődök meg azon, hogy Én nem is sértődök meg azon, amiket mondta a szakállas kobold, meg ilyenek, de hogyha te már miatt feljelentesz engem, nem akkor az is és a kis haverjaid azok kicsodák? A Petárdás, a Jimmy, meg ezek a gecik, ezek kicsodák?
Hát azok emberek. Na de mi a nevük? Miért nem mondják meg az emberek a Petárdás, nevüket? Zsim, meg ezek. Na miért nem mondják meg a nevüket? Mert szerinted én vagyok olyan fogyatékos, hogy megmondom neked a nevüket, hogy őket is feljelentsed? De miért? Ha szerinted Igen. ezek nem bűncselekmények semmi, akkor nyugodtan feljelenthetem, akkor még én is. Akkor miért nem mondja meg a nevét? Akkor mitől fél? Na majd, hogyha ő meg akarja mondani a nevét, akkor majd De mondd meg te a nevét. Miért mondanám meg a nevüket? Én nem vagyok spicli. Én nem Hát de tudom, miért spicli? Én nem... Ha szerinted az nem bűncselekmény, szerinted az nem gond, hogy ők ilyeneket csinálnak, Akkor egy szóval nem mondtam, hogy nem gond. Akkor miért nem mondod meg, és akkor én Hát feljelentem, figyelj és már, hogyha neked vannak problémáid azokkal az emberekkel, akkor csak szóljál azok az neki, emberek a te szóljál videód neki. alá írnak be rólam. Hát mi a te videód alá nem írkálnak? Na mindegy. De írkálnak a te videód alá. Igen, de te Ezt még tudod, beszélsz hogy- is velük. És akkor mi van? Akkor Róla. Akkor se az én Tehát dolgom azokkal az. a zaklató gecikkel, akik engem izélnek, Igen. azokkal te haverkodol, és azokkal én ellenem te beszélsz. És? Tehát akkor ez már megint Az mit nem- jelent? Na mit? Hogy egy rohadt köcsög vagy, azt jelenti. Na, azt Hát de jelenti. akkor beszéld meg velük, Mert a röhögés beszéld a meg. csicskák között szokás a röhögés. Ja, te nem szoktál röhögni. Hát te én túl akkor komolyan szoktál röhögök, mindig. hogyha van min. Meg van Miért? olyan, Ezen ami- is van mit ezen röhögni. mi van nevetséges? Szerintem Hogy a nem. haverod nem meri megmondani az arcát, mert egy csicska, meg stb. Ezen mi van nevetséges? Miért kéne neki megmondani az arcát? Hát meg kéne mondani a nevét, mert aki Nem. ember, az megmondja a nevét, és akkor úgy elmondja, hogy mi a baja. Nem az, Képzeld, hogy van hamis olyan ember névről is, aki nem írtál. mondja meg a Hát nevét. mert az egy kis takos csicska. Aha. És akkor ezek szerint neked, hogyha már valaki beszél veled, annak kötelessége megmondani Nem, azt, hogy de ha kicsoda. valaki ugat meg pofázik, akkor az mondja meg a nevét. És hogyha nem mondja meg, akkor Hát mi van? akkor Mert ez egyébként szarcsics. azt is csinálhatnád, hogy nem foglalkozol vele, de te De foglalkozok vele. foglalkozok vele, mert engem nem fog senki szégyeníteni, beszólogatni nekem, az törvény elé kerül. Úgy, mint te. Aha. De egyébként nem gondolod, hogy pont ezért nem mondják meg neked, mert nem akarnak egy ilyen hülyeség miatt a törvény elé kerülni, mert egyébként ezzel te... Hát de hogyha a ez annyira bíróknak is az hülyeség lenne, az ő idejüket de is hogyha ez annyira túlzol. hülyeség lenne, akkor nem foglalkoznak vele, és mégis foglalkoznak. Azért, mert a szabály az előírja, hogy nekik ezzel foglalkozni kell. Hallottad a végén, hogy mit mondott? Hogy Hogy ezt nem elnapolják. lehet, nem, hanem hogy ezt nem. Én kérdeztem, ezt lehet, mert akkor hagyjuk az egyet. Azt mondta, nem, ezt nem lehet, valóban De azt igazam se lehet, van. amit te csinálsz. Tehát Azt se ebben lehet. nekem valóban igazam van, és megy ellene tovább az ügy. Azt se lehet csinálni, amit te csinálsz, hogy megfenyegeted az embereket Facebookon. Hely, és hogyha Egyébként te annyira túl sok félsz, ember- és te félsz tőlem. Hát az félsz nem tőlem? mindegy, hogy félek-e tőled vagy sem. Mert nem az a lényeg. mert hogyha te annyira meg vagy fenyegetve, akkor te nem fogsz üzengetni, meg akkor te nem fogsz visszapofázni, meg provokálni tovább, ha te félsz. Akkor ebből komolytalannak fogják, mert hogy te azt mondtad, hogy fenyegetted. Ja, és magát. hogyha már valaki nem fél tőled, akkor te már mindenkor megfenyegetheted, Hát meg akkor akármit miért csinálhatsz, provokálsz, hogy te akármit fenyegetve mondhatsz, vagy, akkor miért provokálsz? akármit mondhatsz, Figyelj csak ide, akkor- tudod mit jelent De a neked fenyegetés? minden szabad, csak Tudod, azt mit nem, jelent a amit fenyegetés? nem te A csinálsz. fenyegetés tudod mit jelent? Egy palinak azt mondták, hogy ne vigye az iskolába a gyerekét hónap, meg minden, és az olyan pali volt, hogy bőrfejű, meg komoly, meg nagy darab, meg voltak barátai. Attól komolyan, ez engem nem komolyan érdekel. veszik a fenyegetést, Azt de is most a komolyan fenyegetés veszik, azt ne hogyha veszik, valaki- hogy egy száj valaki- gyerek, akinek se barátja is semmi, neked mond valamit, attól még azt nem fogják komolyan venni. Hát de azt is komolyan veszik egyébként, De azt is hogy te nézik, engem hogy kitől, megfenyegetsz. hogy kitől megy a Jaj, mert hogyha fenyegetés. te fenyegetsz valakit, akkor Meg az az a már nem fenyegetés- reális. az a fenyegetés, De az mert milyen? te akár kit megfenyegethetsz, akár milyen formában ezek szerint. De senki nem fenyegetne téged meg, te szarházi, ha nem kötekednél, meg nem De provokálnál. te kezdted Te kezdted azzal, hogy oda tettél rámultál. oda tettél egy olyan oldalra, ahol engem szégyenítettek, Igen. engem provokáltak, anyámat zaklatták, sértegették. Te oda tettél egy röhögőjelet, meg többet is, és aláírogattál. Jó, oda tettem egy röhögőjelet, és ez már téged feljogosít arra, hogy te megkérdezzelek. engem megfenyegessél, Nem, mert te hazudsz. hogy Hazudsz. a színvába bedobod a fejemet, miután letépted, de ezzel fenyegettél meg engem már akkor, amikor Nem, ez a ez nem igaz. röhögőfejezős dolog volt, de ez így volt. Ez nem igaz. És az apáddal lufizós dolog az jóval később volt, amikor Jóval te már később másik volt. videót izéltél. De most szerinted, ha én le akarnám tépni a fejed, most is letéphetném, és látod, mégse tépem le a fejed. Azért, mert most van ellenünk bíróságügy, azt te itt most akármit csinálnál ellenem fizikailag, akkor jónak szarba kerülnél, azért nem csinálsz semmit. De Látod? egyébként csinálnál, Amúgy se csinálnék,
mert ki vagyok én, Rambó, vagy ki vagyok én? Hát de én, te Hát magasabb vagy tőlem, hát akkor Hát te, az senkit nem akkor érdekel, te hogy... erősebb vagy tőlem, akkor én hogy tudnám Mert megnézni azt ezt a mondja, hogy fejedet? valaki magasabb tőled, az már azt jelenti, hogy már erősebb. Hát nem ezt mondta, nem igaz. Norbert Stú nem ezt mondta, hogy én ha találkoznék engem izével, nem érdekel, az hogy magasabb Norbert Stú tőlem, mit és mondott. akkor az izé, meg így, meg úgy, nem így van? Az engem nem érdekel, hogy Norbert Stú mit mondott. Meg egyébként nem a magasságba számolják azt, hogy most ki erősebb. De a hogy nem? másiknál. Hát egy tőlem magasabb én hogy tudnék megverni? Hát én nem tudnál téged Hát miért? megverni. Egy csomó de most ezt mondod. Most Na. ezt mondod. Egyébként meg folyamatosan azt mondtad, hogy te vesz meg engem, meg Hát de épp az, hogy ez csak komolytalanul most már komolytalanul, persze. már igen, Most már komolytalanul is. mondod, Akkor egyébként is. előtte folyamatosan komolyan mondtál, De figyelj már ide. mindent komolyan De gondoltál. figyelj már ide, hogyha én téged tegyük fel, hogy te provokálsz engem, ahogy mondtam a bírónak is, hogy akkor per pillanat ott lettél volna, abba az idegességi állapotomba, hogy a jóisten vegyen az életedet, hogy akkor én lehet, hogy neked mentem volna. De az nem biztos, hogy én téged meg tudok verni. Most olyan neked meg te nekem jössz, akkor lehet, hogy te győzöl. Hát de ilyeneket mondtál, akkor én ezt hogy tudnám kivitelezni? De az csak szó, az nem jelent semmi. Amit én mondok, az is csak szó. Nem, te kitettél engem, meg minden, egy csomó oldalt mindent csináltál rólam, és még innen a belvárosba is üzengettél nekem, az már nem, én ilyet nem csináltam veled, se anyádat nem tettem ki, semmit. Én nem nyitottam a fejeddel oldalt, hát nyithatnék, nem nyitottam. Én nem csináltam olyat, hogy Kovács Kristóffal meg ilyenek. Te is közszereplő vagy. A videók, amiket csináltál, hogy te visszaüzentem. Visszaüzensz, de és ott olyanokat válasz. is üzentél vissza, hogy majd a kezemet eltöröd, meg majd engem az intenzívre fognak elvinni. De ezt nem is tudom én kivitelezni. Mert én nem vagyok Rambó. Rambó. Mindegy, hogy ki tudod-e vitelezni, vagy de nem, mert itt akkor a szó, komolytalan. azon van a lényeg, hogy te a ezt állítod, és ezt te kijelentetted. De ez komolytalan. Ne, tök mindegy, hogy komolyan vagy olyan te, szándékod, de ez nem mindegy. Miért Mérlegelik a dolgokat. Jó, akkor ennyi erővel én is azt mondom, hogy amiket én mondtam, az komolytalan, és akkor ennek már nincs is súlya. Na ennyi, nem, te nem mondtál, hogyha te logikáddal de te nem mondtál semmit, hanem te kitettél rólam dolgokat. Becsületsértő, hát ott van a bíróság papír. Becsület csorbítására alkalmas hamis kép és hanganyag nyilvánosságra hozatad a BTK bűncselekmény. Videókat tették rólam, képeket tették rólam, bűncselekményt követtél el. És az, hogy az Élek címűmet bemondod nyilvános videóban, amit 700 ember nézett meg. De viszont nem mondtam az ajtószámot. Az mindegy, hogy mondtad az ajtószámot, már elég megtudni azt, hogy hanyadik emeleten lakok, és ott még van 5 ajtó, azt ott már egyből tudni fogják, hogy melyikben lakok én. De ki keres téged? Ki akar téged bántani? Miért? Honnan tudod, hogy nem akar engem valaki megverni, vagy akár? Azt te honnan tudod? Mert biztos, hogy nem, mert akkor már oda ment volna rengeteg ember. Kinézi az én oldalaimat, csak a trollok, akik ellenem vannak. Hát akkor azok tudták, és akkor mi van? Hát neked az mind haverod. Hát az nem a trollokról beszélek. Mert nem nézte idegen. De nem mind a 700 ember az, amelyik téged trollkodik. Hát megnézte 700 ember. Na most abból a 700 emberből lehet, hogy van egy-kettő, aki tényleg le akarna jönni, vagy ezt soha nem lehet tudni. Hogy téged meg akarna mert te aztán olyan biztosra tudod, hogy most akkor hát te azt mondtad, te egy egyetemista, te egy úri ember vagy ezt minden. Mikor mondtam? Te mondtad, hogy egyetemen tanulsz minden, akkor téged nem akar senki megverni. Egyetemen akkor téged vagyok. milyen sérelemért volna emiatt? Oda ment valaki azóta, de ezt megnézik, oda ment valaki azóta, rád ment valaki, meg akart érvelni, nem. Akkor ezt meg fogják vizsgálni, meg mérlegelik, hogy akkor az én izémből a károd származott-e? Nem származott. Nem származott. Hát de származhatott volna. Igen, és ezen van a baj, hogy ebből származhatott volna. Egyébként meg attól, hogy én egyetemista vagyok, az még nem jelenti azt, hogy nincsen rossz akaród. Ennyit erről. De szerintem nincsen rossz akaród. Hát szerinted, de nem tudod biztosra. Ez szinte biztos, 90%, hogy nincsen rossz akaród, és ezzel csak védekezni akarsz. De tehát ez te minden szarsággal előhozakodsz, inkább nem kellett volna patkánykodni vele. De te kezdted az egészet. Nem én kezdtem el, ha te nem tesz oda ilyet, akkor én nem írok. Jaj, már nem tehetek oda semmilyen. Meg alá is írtál, hogy így Pistike úgy, meg amúgy, meg izé. Ha nem írtál volna, én nem kerestem. Te kezdtél el, bazd meg velem szarozni, te miattad van a balhé. Nem én miattad.